Hát ez lenne a szoba. Picike, de az ágy annál nagyobb. Tévé. Hát nekem is van ekkora tévém. Aztán még az enyém nagyobb is. A kicsi ágyikó. Itt fog dögleni. És akkor van egy kis fürdőszoba. Na, és lőnvilágossággal mi a fasz van? Ja, nincs energia, mert be kell dugni azt a kurva kártyát abba a falba. Vagy nem kell? De, be kell. Hol tettem a kártyát, mert így összeszarom magam. Megtudom. Na, ezt a kártyát, ezt ide bedugjuk. És kéne na, nézzük csak. Zsír. És voilà. This is bathroom. This is bathroom. Gyula bácsi. Pele, Softar di Janeiro, more. Feintos. Feintos. Was gibt's noch hier? Minibar? Kein Minibar? Ez a minibar? Mi a faszért vett lett tőlem 50 fontot? Na mindegy. Megyünk, szarunk egyet.